Steffi, Dasha, Alex! Ups! Takarítsatok fel most rögtön! Oké, nagyi! Piros! Ó, nem! Ez így nem jó! Dasha, ébresztő! Alex, ébresztő! Mária, ébredj! Aludni akarok! Nincs lustálkodás, tessék feltakarítani! Oké, nagyi! Most! Ups! Menjetek fogat mosni! Gyerekek, hallgattatok kell a nagyitokra. Ne legyetek lusták, mossátok meg alaposan. Azt hiszem, csak kézzelődtem. Megyünk a nagypapához. Sziasztok, gyerekek! Tudnál vigyázni ránk? Igen. Papa, játszhatunk? Kérlek, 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 kérlek! Rendben. Igen! De először ki kell takarítanotok a szobát, hogy szép rend legyen. Takarítani! Igen, gyerünk! Mária, Dasha, Alex, keljetek fel és takarítsatok! Nem akarok takarítani, aludni akarok. Nem, munkára! Mi történt? Oké, papa, mindent feltakarítunk, ne aggódj. Helyes! Igen? Kész vagyunk. Szép munka, büszke vagyok. Igen! Álmos vagyok. Én is. Gyengék vagytok. Gyerünk, tornázzunk egyet. Srácok, itt meg is tehetitek.
ezt nézzétek! Wow! Hé, nincs lazsálás, most jöttök! Igen! Gyerünk, gyerünk, megcsinálod! Wow, Alex, szép munka! Így tovább, gyerünk! Igen! Ez az kedves! Papa, most már láthatunk a csúszdával és a többi játékkal? Dehogy nem, ügyesek voltatok, ugye nem vagytok még fáradtak? Nem! Papa, csúsz te is velünk! Nem, ehhez öreg vagyok. Éhes vagyok! Én is! Én is nagyon. Ó, kedvesem, együnk valamit. Siessünk! Én ezt nem kérem, cukorkát szeretnék. A cukorka egészségtelen. Oké. Próbáld ki, szeretni fogod. Yummy! Köszönjük, papa! Drágáim, szívesen. Nagyi! Sziasztok, gyerekek! Haza kell mennünk. Oké. Sziasztok, jók legyetek. Szia, papa! Nagyi, összetakarítunk! Jó ötlet! Oh, yeah! Wow! Szép munka, gyerekek! És most megyünk aludni. Nem, meg kell csinálnunk a házit. De holnap hétvége? Most kell megcsinálnunk. Igen, nem halogatjuk. Milyen kötelességtudóak vagytok. Ti is legyetek kötelességtudóak, mint Dasa, Maria és Alex. És ne legyetek lustán.